Halló, halló, sziasztok! Szép napot minden magyarnak határa innen és túl, ez itt a Bitcoin hírek szaszával. Jövök új kis videóval, szerencsére, amit terheket itt felvettem pluszba hátamra, tudok ledarálni belőle. Hozom Joe Rogan Trumpos interjúból, a támadó vámokról a plusz infókat, hogy mi volt itt az interjúba. Mert tegnap óta a CNBC annyira reggeltől estig támadó vámoznak itt a démonokraták, de hát mindenki csak találgat a feltételezés, hogy ha majd talán Trump bevezeti a támadó vámokat, jó, hát úgyis fog bevezetni, de akkor így lesz rossz, meg úgy lesz rossz, meg amúgy lesz rossz. Úgyhogy feltételezgetés az egész, ugye lehetett pörgetni a híreket, egész a mostanáig érkezett híreket átolvastam, nézzük mi van ebbe, azt mondja támadó vámokról. És akkor első körben onnan indulunk, hogy 2472. részben, ugyebár már volt a Véget vetek a háborúknak című sztoriba, ezzel indítunk, hogy itt aki nem akarja megnézni, gyorsan elmondom, itt Macaroniról, ugyebár Emmanuel Macronról beszélt, hogy annó volt olyan is, hogy az amerikai cégeknek az adóját meg akarták növelni Franciaországba, és akkor felhívta Macaroni Trump, és mondta neki, hogy hát akkor jó, hát akkor mi meg támadó vámot a francia borok, meg akármik, meg pezsgők anyám kínja ellen, akkor támadó vámot fogunk bevetni, és akkor az lett a vége, hogy mondta Macaroni, jó, hát akkor mi se adóztatjuk meg az amerikai cégeket, csak ne akarják támadó vámozni a francia áruk ellen. Na ebbe ez volt, és akkor nézzük milyen bónusz infók vannak még itt benne. 40-47-től 42-40-ig. A számomra az egyik legszebb szó, amit már, vagy a legszebb szó, amit már említettem az utóbbi hetekben. In the dictionary today, and any is the word tariff. Az a tarifa, a támadó vám. It's more beautiful than love. It's more beautiful than anything. Ez sokkal szebb, mint a sport, mint a szerelem meg minden. It's the most beautiful word. This country can become rich. Ez a legszebb szó, mert ez az ország, Amerika ugyebár gazdaggá válhat. With the proper use of tariffs. A támadó vámok helyes használatával. Did you just float out the idea of getting rid of income taxes? Csak felvetetted az ötletet, hogy ugyebár még a személyi jövedelem adót is megszüntetnéd, hogy nem kéne a fizetésre adózni? Ugyebár, ja, és akkor igen, ezzel kapcsolatban meg erről külön videót csináltam, 2457. részben van benne, ugyebár, hogy 1913 előtt miért kapta meg mindenki a fizetése 100%-át, hopp, és itt bónusz dolog, nagyon jót írt Sanyi, 1988 előtt se áfa, se személyi jövedelem adó se volt, a Kárpát-medencében sem. Úgyhogy értem is, hogy közközt azt még én se tudtam, úgyhogy ebbe vannak erről plusz infók. Na de vissza a sztorihoz, jó, akkor ezt itt zárom is, igen. Már más háborúkat is Ja, de Macaron is pillanat, itt vagyunk. Replacing it with tariffs? Well, okay. Are we serious about that? Ugyebár személyi adó helyett, ugyebár elég a támadóvám, mert volt egy időszak, amikor az USA-ban támadóvámok voltak, csak nem volt semmilyen személyi jövedelem adó. Yeah, but why not? Because ready? Persze, miért lenne elég, kész vagy, kezdjük? Na akkor. Our country was the richest relatively in the 1880s and 1890s. Az Egyesült Államok volt az 1880-as és 90-es években relatíve a leggazdagabb ország. A president who was assassinated named McKinley. Akkor a McKinley volt az elnök, akit meggyilkoltak. He was the tariff king. Ő volt a támadó vám király. Well, beautifully of tariffs. His language. Gyönyörűen beszélt a tarifákról, ezért fordít rosszul néha, hogyha úristen még itt is rosszul fordítanak. Ugyebár a tarifákat terroristának fordította a mesterséges intelligencia, néha vannak nagy fasságok benne. His language was really beautiful. We will not allow the enemy to come in and take our jobs and take. És ugye már mondja, hogy támadó vámokkal nem fogjuk hagyni az ellenségnek, vagy a külföldieknek, hogy bejöjjenek az országba, elvegyék a munkánkat, meg a gyárainkat, meg a munkásainkat, meg a családjainkat, ha csak nem fizetnek nagy árat ezért. És a nagy árat ugye már támadó vámokkal lehet elérni. És így beszél, de igaza volt. Aztán ugye már 1900-as években ott a hülyén átváltottak, ott már bevezették ugye bár a személyi jövedelemadót, amiről az előbb volt szó, hogy 1913-ig nem volt, de ott aztán csak bevezették.
And you know why? Because countries were putting És tudjátok, hogy miért? Azért, mert az országok, a lot of pressure in America. We don't want to pay tariffs. Please don't. You know, they mert a többi ország nem akarta, hogy támadó vámoztasson Amerika, és akkor inkább akkor azt visszavettek abból. believe me, they control our politicians. És hidd nekem, hát ők irányítják, ugyebár kívülről irányítják itt a mi amerikai politikusainkat is. If you look at the kind of numbers that these guys make then and now, but we had a commission meeting in the I think it was 1887. Think of this. És 1887 környékén ott volt valamilyen tanácsot összehívtak. Problem. We were so rich, we had so much money. Mert annyira gazdag volt Amerika, annyira sok pénzünk volt, We didn't know what to do, so hogy nem, azt se tudtuk, hogy mit csináljunk vele. set up a blue ribbon commission on tariffs. Szóval valami kékszalagos dolgot a tarifákkal kapcsolatban, kékszalagos tanácsot összeállítottak, And the sole purpose is what to do with all the money we had. aminek az volt a célja, hogy bár ezen döntsék el, hogy mi az Isten csináljunk azzal a rengeteg pénzünkkel, ami van. We were so rich because we were taxing other people for coming in and És azért voltunk ugyebár ilyen gazdagok, mert megadóztattuk a többi országból, akik jöttek be az USA-ba. taking our jobs. Akik el akarták venni a munkánkat, mint például Kína, ő is ezt csinálja. Jó. If you build a factory here or have a factory there, És akkor most most a támadó vámokról, hogy autógyárakra meg mindenre vezetik be. Aztán azt mondja, hogy 47.03-tól megyünk tovább. Ja, várjunk már, támadóvámok, hát hol van itt a lényeg? Ha már támadóvámokról beszélünk, pillanat, hát érdekel nekem ugyebár kínai elektromos autós támadó vámok, na ebbe most nem megyek bele, erről még egy kicsit itt magyaráztam, de ez már nem olyan fontos rész. Erről sokkal, a lényeget ugyebár lehoztam a 2196. részbe, kínai elektromos autók és az EU-s támadó vám 5 millió helyett minimum 10. Na és akkor nézzük tovább a Trumpos sztoriban, 47.03-tól 48.41-ig. Na, valahogy így. let's get back to tariffs. When you're talking about Térjünk vissza a tarifákra, a támadóvámokra. was with tax cuts and with tariffs, you increased the deficit. De hogyha ugyebár, igen, tax cuts and tariffs, adócsökkentéssel és a támadóvámok bevezetésével, te vezetéséért az kritizálnak téged, hogy a deficitet, az államháztartási hiányt fogod ezzel növelni. So what was the strategy behind that? And did you think it was going to increase the deficit? És mi az egész mögött a stratégiát? Szerinted ez növelni fogja az államháztartási hiányt? By a substantial amount? Okay. Nagyon nagy mértékben? We were ready to rock. It was all, you know, I had a bad system. Mondta, hogy készen álltunk nagyon, hogy egy jó irányba haladjunk, mert nagyon rossz volt addig a rendszer, ezt meg akartuk javítani. A horrible tax policy. I made Szörnyű adópolitika volt. with a much Amit én nagyszerűvé tettem, vagy én csökkentettem itt az adókat. lower tax rate. So I took it from almost 40% down to 21%. Tehát vagy 40%-kal lecsökkentettem az adókat 40%-ról 21-re, gondolom a cégek tekintetében. Now I'm bringing it from 21 down to 15, but Ma most 21-ről 15-re akarom lecsökkenteni, only if you make your product in the United States. de csak azoknak a cégeknek, akik az Egyesült Államokban gyártják a termékeiket. Which is great. People call me, they said, what a great idea. Nobody ever heard of that before. És az emberek is mondták, hogy ez nagyszerű ötlet, senki nem hallott erről még azelőtt. They make the product in Japan. Why should I give them? Mert hogyha ugyebár, hát ha Japánban gyártják az adott terméket, hát akkor miért kéne nekem alacsony adót tenni rá, hát azt, hogy megtámadóvá hoztam. Ha így gyártják házon belül, na akkor kapnak csak kedvezményt. So it's at 21. That at 21, in the first year, we took in much more revenue than we did at almost 40. És ez a nem gyenge, hogy ő is mondja, hogy az adóknál, amikor lecsökkentették a gyáraknak, vagy mindegy, gyáraknak az adóit 40%-ról, iparűzési adót 40%-ról 21-re, sokkal több adót tudtak beszedni. Hiába volt kevesebb az adó, úgy akkor sokkal többen is fizették be, ugyebár, mert nem volt túlzásba víve az egész. Think of that. It inspired. Now we had other things too. We were able to get people to bring back their money.
You couldn't bring back your money if you had. Ráadásul még az emberek, akik külföldön tartották a pénzüket, azok a cégek is elkezdték visszahozni az USA-ba a pénzüket, mert már nem kellett annyit adózni, ugyebár ezért is akkor mondjuk ott mondok egy példának egy Apple vagy egy Microsoft, amit direkt nem az USA-ba adózott, meg külföldön más országba adózott, akkor kedvező volt neki, azok a pénzek mind visszakerültek, és ha csak fel annyi adót szedtek be belőle, akkor is nyilván sokkal több cég jött vissza, és akkor sokkal több lett a bevétel az államnak belőle, a kisebb adó miatt. Mert nem kerülték meg a rendszert külföldön. Europe, like Apple. Például, ő is mondja, hogy igen, itt van példának, mondjuk vegyük az Apple-t, Európába. Apple had many billions of dollars outside. They couldn't bring it. There was no way to bring it back in. Az Apple-nek több billió dollárja volt USA-n kívül, Európában, meg mindenfelé, és nem tudták behozni az országba, mert hát úgy túladóztatták volna őket. The bureaucracy, the documents, the whole thing. A bürokrácia, a dokumentumok, minden nem hagyták őket, hogy visszahozzák, vagy hát túl lettek volna adóztatva. The tax was too high. You know, they wanted like half of it or something. Nobody's going to do that. So they leave their money. Mert hát ugye bár a felét, hát a 40%-át, majdnem a felét az összes pénznek ellopta volna az állam, hogyha az Apple visszahozta volna az USA-ba. In Japan and they spend their money there. És akkor Japánba hagyták a pénzüket, meg külföldön is költötték el. That was part of what I did. The money came pouring back in. És én ezt csináltam, lecsökkentettem az adót, és akkor már több billió dollárját is nem külföldön számolta el, meg költötte el az Apple, hanem fogta, hazahozta, mert a 20%-os adót azt már kifizette ő is. It took in hundreds of billions of dollars. They brought it back from overseas. They brought it in. So how does the deficit increase because of that? So what happened? És hogy nőtt az államháztartási hiány emiatt? Hát de most mondja, hogy még több pénz folyt be, úgyhogy az sehogy nem nőtt, hát az ellentéte épp, hogy csökkent akkor az államháztartási hiány. Emiatt. We were ready to rock and roll, and then we had the COVID. És aztán itt a vége mondja, hogy és már irányba álltunk volna, minden szép és jó lett volna, aztán jött a Covid. Jó, és akkor azt mondja, hogy tovább 49-19-től 50-ig. Pillanat, ez nem az, ez az, ja várjunk már összekeverem a kettőt, maradjon csak ez. Igen, 49-9-től, jó. Good pollsters, probably, I don't know, I would say the two best, who knows, but very good pollsters. And we're starting to think about running for a second term. And ja, vagy we had 19-től. the greatest economy in history. Never has there been an economy. És annyira jó volt a gazdaság, hogy a történelemben még soha nem ment ilyen jól az amerikai gazdaság. To lowering taxes a lot and of tariffs. Two things, and also. És azért, mert csökkentetted az adókat, igen, az egyik dolog az, a másik pedig, hogy a szabályozásokat is, a túlszabályozást, mert ugye már szabályozás is kell valamilyen szabály azért legyen, hát ne lehessen mocsára házat építeni, meg anyám kínja, de a túlszabályozással mindig csak a gond van, amikor már feleslegesen sok a szabály, meg a törvény, bár és erről is beszél, hogy ő is lecsökkentette a szabályozásokat, meg eltörölt egy csomót, mint amit most csinált Javier Milei is Argentínában. I cut regulations more than anybody else. Sokkal több szabályozást töröltem el, mint bárki más. And if I asked many of the businessmen, you know, from the big companies, you know, És egy csomó üzletembert megkérdeztem a nagy guys cégektől, running big companies, and say, so you had your choice, you've had it now for a long time. What's more important to you, the tax cuts, you paid less tax, or the regulation cuts? és kérdezték tőlem a nagy cégeknek az igazgatói is, hogy mi a fontosabb számodra, az adócsökkentések, vagy a túlszabályozásoknak a megvágdosása, vagy eltörlése a túlszabályozásnak. Every one of them said the regulation cuts meant more. Vagyis ő kérdezte a cégek igazgatóitól, és az összes cégnek az igazgatói azt mondta, hogy hogy a regulation az, igen. Pillanat. What's more important to you? Every one of them said the regulation. Mindenki azt mondta, hogy a szabályozás, hogy ne legyen túl szabályozva az egész rendszer, az még az adócsökkentésnél is fontosabb, hogy ne legyen fölöslegesen sok szabály. That's meant more. Who would think that, right? Ki gondolta volna ezt, ugyebár? Because you don't equate it to dollars, but it actually is more dollars. Mert nem most a szabályozásokat az nem dollárba számolja az ember, de ha végül a cégek így kiszámolták a dolgaikat, jobban jöttek ki, hogyha a szabályozásokat csökkentették, mint hogyha az adót. We had it going, and then we just had to focus on something else. But there was. És akkor mondja, hogy igen, már ezen a pályán haladtunk, de hát aztán jött a Covid. És akkor azt mondja, hogy itt a vége 51-től 52-20-ig. So we got hit with that, and
despite that, we had the best economy. And És annak ellenére is, hogy a legjobb gazdaságunk I volt, gave it over. The stock market was higher than it was pre-COVID. I mean, akkor a tőzsde is magasabban volt, mint a Covid előtt. nobody could even believe it. Senki nem hitte el ezt, ugye már hitte be, hát ebben most nem megyek bele, hogy manipulálták, nyomtattak 6 trillió dollárt a levegőből, ugye már bele a látványcirkusz, elrontották a kenyérnek az árát, azért kerül 2-3-szor annyiba a kenyér az utóbbi években, mert ugye már itt 6 trillió dollárnyi fedezet nélküli pénzt rajzolt az USA a levegőből, úgyhogy jó, az nem egy túl jó dolog, na de ez volt, igen, feltolták a tőzsdét, felmanipulálták mesterségesen mindennek az árát, But we saved it. And de megmentettük a tőzsdét, igen, meg a gazdaságot, we were helping businesses, they were dying. mert segítettünk az üzleteknek, mert azok meghaltak volna. Hát most meg ugye bár ebben meg az átlagember, a kisember, meg a szegények halnak bele, hogy drágították ezzel a kenyeret. They were So dying. it's your belief that if you had a second term, given the policies in place, the way the economy was booming, that you would have been able to pay off a lot of the debt. Szóval azt mondod, akkor mindent itt számításba véve, hogyha megválasztanak, megint most már azóta megválasztották, mert ez ugye már vagy 3-4 nappal ezelőtti, vagy egy héttel ezelőtti videó, vagy interjú, akkor ugye már, vagy sőt, már igen, mert bő egy héttel ezelőtti, akkor még ki is tudnád fizetni, vagy tudnád csökkenteni az államháztartási hiányt, a 35 trillió dollár kifizethetetlen hitelbuborékot, ami az USA-nak van, azt még le is tudnád csökkenteni? And that If was we the didn't have strategy. COVID, we would have been paying off debt and we would have had. Ha nem lett volna a Covid, akkor már kifizettük volna az adósságunkat, hát azért kíváncsi lennék rá, na most majd meglátjuk, hogy tényleg ki tudja fizetni, vagy legalább tudja csökkenteni, hát kifizetni úgyse tudja 4 év alatt az egészet. Don't forget, by growth, the word growth is actually more important in a way because you could have the same debt, but if you doubled your growth, all of a sudden you're under levered. Mert mondja, hogy a növekedés a legfontosabb, mert hogyha duplájára nő a növekedés meg a termelékenység, akkor a hitel az már csak kevesebbet érek, és akkor nincs túl under leverage, nincs túl kihasználva a hitelbuborék piramisjátékos rendszer, nincs elég hiteljük, ez már én nem szeretem, de hát ők ezt is nyomják. But still, we should pay off debt. De így is ki kéne fizetnünk a hiteleket, ugyebár. You know, if you viewed this, Itt is deadnek fordítja a debtet a mesterséges intelligencia. 35 trillion dollars right now. It's a lot. 35 trillió dollár, ugyebár az egy csomó jelenleg most a mostani államadósság. But if you look at the asset value, if you look at it purely as an asset value, De hogyha csak vagyon értékben nézzük, hogy mennyi vagyon van az USA-ban, például megnézzük az we olajat, have oil underground, we have water, we have mountains, we have the, I mean, olaj, víz, hegyek, van itt minden az the USA-ban, assets are so enormous. akkor annyi vagyon van, ugyebár, hogy az valami hihetetlen. Pillanat, mert meddig megyek ezzel? Aha, 52-20-ig. But regardless of that, we've got 35 trillion in debt. We De should ettől pay függetlenül 35 trillió dollárnyi államadósságunk van, amit ki kéne fizetnünk. started paying off debt and probably even given further tax reductions. És nem csak, hogy még az USA államadósságát is el akarnám kezdeni csökkenteni, meg kifizetni, hanem még adókat is csökkentenék. Levinném a cégeknek az adóját 15%-ra. I want to get it down to 15%. We're going to do more business, but when you get hit with a COVID, everything stops and you have to keep these businesses alive. The businesses were dying. I mean, they were just dying. This whole place, this country was going to die. Csak hát ugye már legutoljára itt volt a Covid, aztán nem tudtuk tovább vinni a dolgokat. Na és akkor oké, az megvolt, ez megvolt, és a legvégére egy nagyon fontos dolog. Ez meg a legfrissebb, a Joe Rogan Elon Musk-os interjúba volt. Ahol itt most nem kerestem ki azt a részt, hogy melyik volt, hát ez is 2,5 órás, majd egyszer lesz időm, akkor leszinkronizálom. Vagy lehet, hogy ilyen kis részletekben, mint ahogy most is, hogy híradó előtt, hogyha néha csak hát hetente nagyon ritkán van időm, hogy van időm pluszba, még a napi 6-8-10 óra híradózás, meg hírolvasás mellett, még kis videókra is. Na de ebbe elmondta Elon, ami nagyon fontos a támadó vámokkal kapcsolatban. Elmondta, csak így beteszem háttérnek, elmondta Joe Rogannek, hogy de Elon meg ugyebár nagy haverja Trumpnak, hogy lehetetlen, hát Elonnak is kint van, Kínában is van Tesla gyár, meg mindenhol van Tesla gyára, meg ez az alapanyagokat világszerte, ugyebár mindenhonnan szállítatják be,
Elon is elmondta, hogy ezt nem lehet úgy csinálni egyik napról a másikra szarrá támadó vámoztatni minden, mert megdöglik az egész ipar. Tehát ezt ő is tudja, nem lehet az, hogy holnaptól 100% támadóvám kínai termékekre, azt akkor ezért kétszer annyiba kerül a Tesla, mert nem tudják beszállítani Kínából olcsón az alkatrészeket. Tehát mondta ő is, hogy egy lassú, szép lassú, folyamatos folyamat, majd 10%, 20% folyamatosan emelhetik, hogy a cégek is alkalmazkodjanak hozzá. De nem fogják ezt egyik napról a másikra tönkretenni minden, mint ahogy a démonok a propaganda csatornák ma minden második cikkben azzal sipolnak, hogy Trump tarifa, megöl minden Trump tarifa. Na, úgyhogy olyan nagyon azért ettől nem kell félni. Jó. Úgyhogy megvan ez a kis videó is, azt mondja, hogy Joe Rogan Trump interjúból a támadó vámokról, meg lehet még egy kicsit tovább, még van egy pár púpa hátamon, vagy ez egy ilyen extra meló, amit felvállaltam, még adokkal is haladok. Na de egyelőre ennyi Joe Rogan Trump interjú a támadó vámokról, mert ez már nagyon nagy téma, reggeltől estig ezt fújják mindenhol, úgyhogy ezzel is most akkor képbe vagyok, meg szintbe, meg időbe. Na, jövök mindjárt szerintem még egy pár kis videóval, este meg a híradóval, addig is, sziasztok!